Sziasztok! Sziasztok! Hát ez a videó igazából a cosplay terveinkről fog szólni mostani nyári mondókorra. Várjál, valamit csinálok, hogy a hangfalat közelebb teszem a mikrofonhoz, és akkor jobban lehet téged hallani. Jó. Szuper. Na, Ki kezdje? te kezd. Az enyém jellegtelen. Na, az én cosplay tervem, hát igazából Higurashi no Nagukoroniba lett volna a Rena vagy a Shion, de a paróka meg a lencse nem érne időben. Szóval egy saját karakter lesz, szokásos, originál, Misa, a la lázadó. Ja. Kaori segített. Hát igazából nem fog sok dologból állni, egy szakadt trikó, szakadt rövid farmernadrág, térzoknikés, fegyver, bőrkesztyű, szokásos lázadós stílus. Hát, valahogy ennyi. Ja, ennyi. A története meg az, hogy valamit nem tudjuk, valami olyasmit találtunk ki, hogy a kormány az így mindenkit elhanyagolt, vagy nem tudom, csak magával foglalkoztak, aztán mindenhol szegénység volt, és van egy lázadó csoport, aminek én is a tagja vagyok. A főtagja. Főtagja, akkor a vezetői szóval. Na, most jön Kaori. Én igazából az egyik könyvemből leszek egy szereplő, csak nem teljesen hasonlítok majd hozzám ragad ez a szarpapír rá. Az a lényege, hogy mi volt a története? Mondd a címét inkább a könyvnek először. Ja igen, a Vérbe öltözött Anna, az a könyv, és az lesz, hogy én egy gyilkolós szellem leszek, egy halott lány. Egy különbséggel. Egy különbsége, hogy nem fekete lesz a hajam. Miért nem lesz lila? Nincs lilám. Miért a lila parókától? Hát be az szar, és elrontaná a cépét. Miért szar? Hát világít. Mi van? Rosszul mondtam, fénylik. És? A legtöbb paróka olyan? Tudom, csak tudod, nem akarom azzal elrontani a cépét, és akkor inkább lesz az ijesztő szőke haj, mint akkor az ijesztő kék haj, bár az nem is olyan jó. Jó. Saját hajam szebb. Jaj. Ugye? Jaj. Jaj. Én holnap megyek megvenni a dolgokat, cicu. Én meg holnap rendezem akkor a dolgaimat, cicu. Milyen dolgaid? Milyen dolgait? Ezt a körömvirágkrém együnk. Nekem jó lesz a lóbalzsam. Micsoda? Szegeljük meg együtt. Lóbalzsam? Igen. Ló? Ló. Lóbalzsam. Nem hallottál még a lóbalzsamról? Nem, de biztos ló. Stimulálja az izmokat. Na, ennyi elég lesz belőlünk. Csinálj a következő videót. Jó van. Pusszancs! Sziasztok!